Jó szórakozást kívánok, és győzzön a jobbik! Tehát ma már mindenki nyert, mert itt vagyunk, és mindenki részesülni fog ajándékba, a gyerekek! Géza bácsi és az iskola igazgatója úgy döntött, hogy ma csak győztesek lehetünk! Nagyon dicséretes az a közösség. Ez az összefogás, a, mivel ez egy egy gyerek jött és ennyi van arra, hogy egy komoly összefogásra utal, ez dicséretes. És büszke lehetek, mint a kis térség vezetője, hogy támogatni tudjuk ezt, a, ezt a meg, az ilyen megmozdulást. Az egészséges életmód protezsálása, az egészséges életmód hirdetése, támogatása, ez, ezt, ezt, a célt mi kitűztük az ászónkra. Bármi, ami a sport, bármi az egészséges életmód a kis térség vezetőjére, mi támogatjuk ezt az egészet. Nagyon szépen köszönjük. Nagy Sándor vagyok, a Csongori Gimnázium igazgatója. Iskolánkban évek óta, mondhatom évtizedek óta igen nagy hagyománya van a sportnak, a sportrendezvényeknek. Minden évben több alkalommal rendezünk ilyet. A május az mindig kihagyhatatlan, és ez így van az idén is. Nagyon örülünk annak, hogy a kistérségünkben felkarolták ezt az ügyet, és támogatták a rendezvényünket 5000 grivnyával, amelyből ajándékokat veszünk azoknak a gyerekeknek, akik az első három helyezést érik el. Már elindult a verseny, és látható az, hogy gyerekeink igen-igen Szeretik ezt a fajta rendezvényeket. Kiemelném a tanítójukat, Hadar Gézát, akinek szívecsücske a sport, és az egész iskola nagyon rá van hangolódva arra, hogy az egészséges életmódot favorizáljuk. Köszönjük még egyszer a támogatást, és jó szurkolást, jó pihenést kívánunk mindenkinek, aki jelen van. Csákány Gergőnek hívnak, a Csongori gimnáziumba járok, 12 éves vagyok. A, szerintem most a második b fogja megnyerni a mérkőzést. Nagyon jó érzük most magunkat, jó, idő, jó időnk van. nagyon szép napra ébredhettünk. Az égiek is úgy akarták, hogy ilyen szép időt küldtek nekünk, úgyhogy különösen örülünk ennek. Ugye sportnapra ébredtünk, sportnapot rendezünk az iskolánkba, és minden osztály nagyon örül ennek a rendezvénynek, különösen az ötödikesek. Az egyik ötödik osztálynak vagyok én az osztályfőnöke, és ők rendkívüli módon készültek erre a napra. Mind a két ötödik osztály nagyon sport beállítottságú gyerekcsapat, szeretik a tornaórát is, és úgy általában elmondhatom, hogy az egész iskolában ugye a fősősök is és az alsó is már várták azt, hogy újra lehessenek együtt. Ugye volt egy olyan periódusa a elmúlt időszaknak, amikor külön voltunk, és sajnos ez mindenkit megviselt, de most újra együtt van mindenki, és ennek igazán örülünk, hogy ilyen szép alkalommal Tudjuk ezt megünnepelni. Nem véletlenül mondja a mondás, hogy épp testben, épp lélek, és azt gondolom, hogy a mi gyermekeink jó bizonyíték erre, hogy egyrészt szeretik is a sportot, fizikailag rendben vannak, és reméljük, hogy lelkileg is rendben vannak, és mi mindent megteszünk annak érdekében, hogy ez így legyen, hogy valóban az a mondás, ami azt mondja, hogy épp testben épp lélek, az megvalósulhasson az ő életükben is. Sándor Mirján vagyok, a Csongori Gimnázium 9. osztályos tanulója. Jelenleg a az alsósok versenyeznek. Az első B-osztálynak szurkolok, hiszen köztük van a testvérem is. És ez már nálunk egy hagyomány, hogy minden éven van egy sportnapunk, deus que A Csongori Gimnázium gyerekeinek ez egy nagy esemény. Minden éven megrendezésre kerül az éves sportnap. Minden éven, május első-kettő hetében szoktuk ezt a rendezvényt megrendezni. Nagyon komoly hozzáállással vannak a szülők, a tanárok, a gyerekek. Teljes odaadással készülünk hozzá, megszervezzük napunkat a gyerekek közreműködésével felajánlásokat kapunk ilyenkor, a tiszteletes minden, minden egyes évben megajándékoz minket egy pár blokkásványvízzel. Aztán a gyerekek nagyon örülnek, mert persze, hogy az ajándék az, az, az minden éven kikerül, vagyis adományként úgymond a gyerekek megkapják az ajándékukat, és ezúttal is megkaptuk köszönhetően a Nagy Dobronyi kis térségnek. Szeretnénk buzdítani más iskolákat is ilyen eseményre, mert az egészséges életmód az egy nagyon jó dolog, ha odafigyelünk rá. Mi már készülünk a gyerekekkel egy hete, próbálunk a tornaórákkal mindig készülni, mindenféle játékokat játszani, ügyességeket, vagy akár gyorsasági játékokat és a tanárok is próbálnak ebben ugyebár részt venni, mivel szeretnénk azt elérni, hogy gyerekeknek a szeme nem csak a tanaurákon csillogjon, hanem az ilyen sporteseményeken, és ezen kívül felhívna a figyelmet arra, hogy az egészséges élet, az egészséges életmód egy nagyon nagy szerepet tölt be az embereknek az életében. Én nagyon örülök annak, hogy az ilyen sporteseményeken nem csak a fiúkat emeljük ki, hanem a lányok is ugyanolyan szerepet tudnak betölteni az ilyen sportokban, és meg tudják mutatni azt, hogy nem mi vagyunk a gyengébbik, nem, hanem igenis oda tudjuk magunkat tenni, és meg tudjuk mutatni akár a fiúknak, és hogy nem vagyunk mi annyira gyengék. Hajrá, csajok! Zombi! Hadar Géza vagyok a Csongori Gimnázium testnevelő tanára. Hálás köszönettel szeretnék szólni elsősorban a kistérség vezetőnek, aki segítségével megvalósult ez a mai sportnap, amit már hagyományá vált iskolánkban, mert minden év májusában megszoktuk rendezni a gyerekeknek az ügyességi játékokat. A mai sportversenyünkön több kategóriában vettek részt gyerekek, az alsós tanárok vezetésével az elemi iskolás tanulói 1-től 4-ig. Itt két kategóriát különböztettünk meg, első és második osztály korcsoportot, illetve egy másik nagyobb korcsoportot, harmadik, negyedik osztály. Nagyon ügyesen részt vettek a versenyen, a verseny előtt balesetvédelmi szabályokat ismertettem a gyerekekre, mire kell figyelni. Még találunk rejtett kincseket a sportterén, mert ha visszatekintünk a múltban, számos olyan diákon volt, aki nem nem csak járásban, hanem megyei szinten is első helyzetét telt könnyű atlétikából, vagy röplabdából, vagy a teniszből. Tehát ez nálunk úgynevezett tradíciós játékokra mondható, mert ez az iskolánknak kimondottan erre szakosodunk, mert a létesítményeink hiányában nem tudunk sajnos kézilabdát és kosárlabdát játszani. Számos megyei és ugye járási bajnokságon vettünk részt. Remélem, a közeljövőben még szorosabb kapcsolatban fogunk ápolni a kis található iskolák vezetőivel, illetve testnevelőtanárjával is, és közösen fogunk tudni rendezni különböző sporteseményeket. Megköszönném még végezetül még egyszer, akik részt vettek a gyerekeknek, szülőknek, akik támogatták, illetve az iskolánk igazgatójának, illetve a kis térség hogy ez a nap létre tudott jönni. Köszönöm szépen! És végezetű gyerekek, ne felejtjétek, egy kis mozgás senkinek sem árt. Köszönöm szépen!